Na, sziasztok, én Kégyó vagyok, és a mai napon itt van velem Unatkozó, Sziasztok! és Lórán Dempsey. Sziasztok! És egy új sorozatba vágunk bele, én is unatkozok is videóban, aminek szerintem az lesz a neve, hogy Survival. Ja, csak ennyi. Na, itt vagyunk. Valakinek igen menjen a tévé. Nálam. Na, gyertek ide, hol vagytok? Én vágom a fát. Én is. Azt már csinálj minden négy. Vagy mind a három. Na, nekem már van egy tölgyfám. Nekem is. Igen, ők szerepeltek az előző filmünkben is, kisfilmben. Nem tudom, hogy hány perces lesz. Nem tudom, kb. Egy olyan 10 körülbelül lehet. Nem, kivágtam egy fát. Lakni vagy külön? Hát Egy házban. egy házban. Én egy app. Hát nem. Ja, ez survival sorozat, ez mindig így indul. Ez ilyen. Ennek csinálunk aztán Az valami. első része mindig van unalmas fákja van. Igen, unalmas, favágó, A rákert. második rész az meg kicsit Van. elgetítni, Igen. házépítés, aztán így tovább. Na, nekem van 48 darab fám, és egy töltsemetén. Aztán kell keresünk egy helyet, ahol fogunk építeni házat. Igen, menjen a tévé. Hol kéne? Hát igen, nálam valami, hogy hívják az jelző kiadelemért. Így le kéne húzni. Fülemből jól. Na, én keresek egy helyet, ahol fogjuk Hát, hol vagy? Jó. megcsinálni házikat. Szerintem legyen itt a vízen. Én ma menő vagyok. Csirke. Én tudjátok, én ma menő vagyok, én már közhetekbe járok. Hova? Én már kőbaltával és kők csákánya vagyok, Bori. Na, itt lesz a ház. Így építjük. Alma. Hoppá. Hol lesz így a ház alapja? Az előtti videóban békésen voltunk. És úgy maradt. Itt hagyom meg bányászni. Nem megfogom. Így lesz a ház. Na, valaki építse meg, akinek hotyákja van, sok cucca. Én megyek Tudtatlanok vagyunk. bányászni. Nekem van már cucca. Én megyek bányászni. Én meg egy kicsit nézek oda. Meg, kicsit bányászni. Jó van, csak annyi. Te csak kraftolod. Na, Elfogyott a fám. Valaki elmenjen fát vágni? állj meg. Neked van csákányú. Tudom. És akkor induljál. Nem megyek én fát vágni. Csákánya fáttam, jó. Oltába kéne. Nekem. Én megyek szedek követ is. Megyek, itt van egy bánya, de bémegyek. Lóta, hol, milyen bányába mentél? Én eddig semmilyen, én fáttam. Ott van egy bánya ott a hegyben. Oda bémelyek aztán. Én bányázgatok. Melyek, nézzem meg, milyen sóderhegy van itt. Akkor a sóderhegyet találtam. A sóder az mindig kovakőt, az jól lehet belőle csinálni. Lehet tüzet csinálni belőle. Igen. Melyek valahol. Szerettél vele? Én itt lassan vágom a fát. Miben? Kézzel. Úgy mennyit csirke Nem a van. fát, hanem a... Csirke. Na, így Keresek. kicsit még így. Annyi követ bányászok. Csak az Van kéne egy szint XP. szétkapjunk kéne. Meg Ha nem, nem csinálunk faszint. hát az is jó lesz. Jó. Még egy csirke. Ó, tehén. Nem. Yeah. Kaptam vasat. Én már teheneket vadászni, az mennyi tehén van itt. Én csak egyből szeretett magamat. Na, És megöllek. nekünk Hát, ilyen. Én Ilyen tehén, hogy fut. Ne fut. Gyere ide. Gyere. Na, én bányáztam. én is Én a házunk- bányászok most. Én a házunk így alapból így félig kész van.
Alap. Jó, Meg kész. megölök pár csirkét, hogy legyen kajám. Vissza oda menni, oda nézni. Van két bőröm. Igen, 1.8-ban játszunk egyébként, hogyha így tudásra venni. Ugye 1.8-ban játszunk. Itt a crafting table, és én hova futok? Tehát csináljunk egy kemencét. Van már 4 bőr. Csinálok. Egészen. Az lehet, hogy még fogadunk vendégeket? Hát lehet, hogy még egy párat karcsit, Vagy a tesó? Denit is. Gyere ide, te köcsög. Ez a tejn, ez olyan hogy fittelhető. Szerintem ez lesz az első videóm YouTube-on. Hát még neked még mindig ez az első. Nem tudom, én már azokat ugye hanyagoltam mocsoknak. Jó, nekem annyi van. Szerencsét. Ó, szén, van szén. Találtam szenet. Zsír, akkor hozzad haza. Zsír, csak találja meg, hogy hol lesz az. Tényleg zsír vagyok. Nekem még van 17 fán. Nekem van 56 zúzott köve. Én azokat kiégettem, és abban szép házakat lehet csinálni. Jó, csak most ne éppen zúzott kövül, Nem zúzott kövű, hogy kiégessük a zúzott köt. Akkor sima lesz. A sima kő lesz. Nem zúzott Igen, és azt a sima követ átcsináljuk más kövé. kő? Jó, na van egy barkácsasztal. Van. Kéne valamit egyek, úgyhogy hozzatok szenet. Nekem a sötétek, igaz? Igen, bizony. Meg én csinálok faszint. Én is azt akarok. Nekem azt szerintem csak annyi van itt, mint a bánat. 19 van már. Na, akkor siessi hazafelé, barát. Mindjárt ilyen döglő. És egy csomó hétel van nálunk. Csináltál foszenet? Igen, ma égettem. Jó, van, nekem csak egy Nem kell. csinálhatom egyből most kővel az izét. Még. Így. Egy kicsit, így csak a széleit csinálja, de van. Faszom. Nem, vagy nincs Kisütök egy kis kaját, kisütök 2 kaját egy fával. Még Van egy kéne fasz. még csinálok még egy izét. Én futok haza. Van 27 szene. Jó. Igen, akkor lesz. Megeszem, én ezt megeszem. És nekem nem vagy. Tudod, mi az? Én szereztem a kaját. Tegyetek át a Space Foodról. Azt nem felejtettük Space Food. De éhezünk, mint a gutta. Én nem. És nem tudom áttenni. De gutta. Mit felejtettünk el? Space Nem Food. tudom. Unatkozó. Igen. Tagdát, vagy valamelyik. De nálam át van rakva. Nem. Mi Space Food? Mi? Difficulty nekem Space Food. nagyon. Nálam normálon van. Nálam is. És ne normálra ragd. Akkor Vagy, de már normálon is vannak zombik. Ilyesmi. mit akarsz? A Ézi? food. Space Food van ember. Ne. Meg vagytok. Pénzful az normál, te. Az nem normál, te. Hát az nekem normálon van, az megvan. Normálon van. Annyi a fő dolog, hogy normálon. Hű, de belagoltam. Azt de Nem belagoltam. tudja vállalni. Én nem mondtam semmit. Na, Megyek vadászni. te is Vagyis fát vágni. vadászni fára. Én is vadászok majd fára. Meg vadászni fára. Há, hogy ne. Égettem. Én halok meg, döglök meg. Nem. Milyen izolátotávos van? Melyek építsem egy kicsit a ház. Hagyjatok ilyen lyukokat ablaknak. Ó, De nem hagysz lyukokat ablaknak. Teli vagyok. Ez volt. Tényleg crafting table. Ki ölt meg kit?
Nem tudom, hogy hülyeségeket beszélnek ebből a filmbe, vagy mi ez. Macsizma! Oha, de jó vagyok. Nekem craftos van valamit. Ha nem kinyírlak, senyém lesz a csizma. Valami nagyon lag, és nem nagyon, hanem csak épp egy kicsit. Nem. Kették nekünk valamivel jó lesz a tégla. Tégla. Igen. Ma most társam az agyót. Hát a tégla, hát... Tettőnek. Hát tényleg jó lesz, hogy ne használjunk fát. Jó, azokat Ez Ender nem volt, igaz? Mi? Itt nincs Enderman. Én meg egy zombival se találkoztam. Itt az Enderman. Hol? Ölöm! Azt, hogy gyémánt akar ölni. Ez ide bátyja jön, más meg is döglik. Megölte. Kaptál izét? Nem. Ki bőg úgy? Nem tudom. Már. Tévébe bőgnek itt. Én csinálok jó sok fám van, szóval berakom oda. Ne égessed, mert én csinálok itt tüzet. Tegyétek már, kéne égetni homokot. Azt is kéne, csak én itt közben csinálom a hotyákat. Van már 5 szinten. Az jó. Bakkancsom van. Kinek van köve? Nekem. Ott egy sticker. Annyi nincs. Akkor mennyit tudnám? Nem tudom. Hogyha én kikapcsolom a hamacsit, akkor ti akkor kiléptek egyből? Igen. Ja, ma tényleg már én csináltam a szárót. Istenem, egy FPS-re veszi. Nekem 60-os 30-ra van állítva. Mi az a lag? 5 FPS-en van. 1, 5, 2, 5, Az 1, igen. 8, 4, Na, lábom. Megy felfele 8. az előbb 13 volt, de leesett egy idő. Nem Nekem mondtam. 40-30. Jó, Nem nekem. tudom, állj meg. Az, hogy én bele vagyok a hamacsról. Nekem 80 valamennyi szál. De kiixeltem, és ti ismerje. Új, meghalok. Mondjuk, Csak kiixelted. meg benne vagyok mindenbe. Benne vagyok torrentbe. Hát esetleg kikapjuk. Kapcsoljuk ki mindent, csak a mágnes az harmadj és ezt adok mennyire. Na van 15 ilyen clay. Amit kell, csak az menni. De én azt ki kell sütni, mert nem tudom majd, hogy van. Aztán ki kell sütni. Jó. Az igen, benn vagyok a bányába, de még egy zombi nincs. Na, aztán ki kell sütni. Nézzük, mindent előtt. Jó van, na. És kijön egy brick. Na, hagyjuk ott süljön. Mi a szó? Én nem tudok videózni. Kikapcsoltam a videót. Oké, akkor nálam fog menni még. Jó. Azt inkább bemenjünk, mert ez lehet 20 perces. Azt kimegyek a bányából, és elköszönünk. Gyere! Mennyivel állítja nekem itt az FPS? Gyere, köszönjünk el. Én is így elköszönök. Fájtom 50-re. Na, gyertek! Elment Inzsi. Összevágom. Sziasztok! Á. Unatkozok voltam. Na, Én meg Pédi. Én meg a Nemszi, egy-kettő. Hát a jó van. Ez volt így nagyjából az első része ennek a survival cuccnak. Amennyit éppen tudtam, annyit fel is vettem. én is. Így állunk a házzal, és amennyit össze fogok vágni, hát nem lesz olyan sok. Lehet, hogy a jövő hotyákra már jobban fogunk állni. A jövő részre, hogy kész lesz az egész ház. És ami kell, amit ilyen almas, azt nem csináljuk meg, és megcsináljuk. És ja. Úgyhogy köszönjük a figyelmet, hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornámra, és az Alexéjben lenne leírásban, csak én nem tudom, hogy itt a házban én olyan brutálisan laggolok,
Most van-e? Most igen. Hát na, akkor köszönjük el. Sziasztok! Sziasztok!